Már minden országot bejártam. Minden. Messze tartományt. De aki az álmaimban él, a dicsőt, az égi szépet, azt semmi földön nem találtam. Most, mint egy elkapott levél, akit így süvölte egy harda szél! Nyugtalan vagyok magamban! Örömömben, bánatomban. És a lelkem a vágy szárnyára kél. De mit látok ott? Középen ott egy almatő virít. Csillag, gyöngy és földi árból. Három ellenző világból egy új jelenség. Új csoda. És aki ott kötözve ül. A gonosz Kaján anyó. És én belízzuk. Na, mit jelent ez? Vérmirigy. Mi nagy szerencse, Csongor úrti, hogy közelegsz. Látod, mint vagyok lekötve. Minden embertől elkerülve félig éh, félig halom. Jaj, mondd, hát mi baj? Légy kegyes, ó, büszke gyermek. Vesz el, mint a főzigomba. Légy egyére, légy magára. Légy olyan, mint... Mirigy. Te vérmirigy. Csak tűnődtem, mint beszéljen. Látod itt az almafát? Mennyi ág, ahány remény, annyi új csodát terem. Kemény vas tűrőd elmem, hogy még ráfigyelhetek. Szólj is ne tiltom azt, hogy a lánc megkettőzik csontodon ma. Menj meg mérgett tengerébe, azt kívánom, hogy heves vagy. Nem csodálom, ifjú még, stán sejted is már, hogy tündér, aranyhajú lány. Ez ez. Csak ezüst virág a csügge tündér almafának, benned rága kő ragyog. Három ízben elvirágzik, ez naponnan, este rajta, mint szűzemlői bimbók. Oly kis almát duzzadoznak. Elfutnék a szörnyetektől, de a kívánság nem bocsát. Hallanom kell. És mit mondanám? Éhaj ő, és érni kezd a fán az alma, mégis ebben aggapárnak s agyádnak haszna nincsen. Mert bármennyien vigyáznak, bájszellők elé felébe, melytől a szemek lehújnak, s reggelre a szedett fa áll, mint puszta tüske száll. S mert a legaggabb én vagyok, a legtovább én viraszthatok, azt beszélték és ide köptek a fatőhöz. És megnevettek, pedig engem is lesújt a bűvös álom hónhatalma, s harmad éje már, hogy étlen szomjan, hogy vigyázok. Mert gondolat, ez új remény ez. Pusztuljon kegyetlen, mégsem mond el láncaintól. Vannanom kell többet is, vannanom kell a valót. Ajad, ifjú, mely gyanúm van innen. Tündér szép leányzó, ki a fát ültetétán, hordja vissza, mint sajátját, az aranyló gyümölcsöt is. Jó. Menj! Siessen! Láncaitól megmentett karos! De menj, mert a szemed lát, a lábad visz, mert ha még egy szemre én itt találok, eltemetlek! Áldjon Isten! Megbosszulnak! Jó tetted ér! Megfújtalak! Épp fa. Kertem új lakója.
ösmeretlen kés csodája állsz előttem, és a kopárra életet, fény, gazdagságot, és hintesz álmot a sóvárra. Mondd, mint tehessem, mint lehet, hogy ne nyomjon engem állam, és megláthassam kincsedet. Hát ez két szívdobogba vártam annyi hajnalon. Tehát ne felújtetőj ennyi kicsnek, asszonyom! Rejts el, mondok sátora, rejts el, éjfél, szív, ne dobbanj, el ne árulj, el ne rosd a szerencse útait. Álom, álom, édes álom, csak most ne légy a halálom. Asszonyom, tudod, hogy engem a poros földről emeltél a magas tündérhazába? Csak azért, hogy ott napestig Csongor úrfiról beszéljek. Szép szeméről, szép hajáról, fejedelmi termetéről, és örülöm mézajakról, mely dohány, és csókukat terem. Mennyit tudsz csevegni? Lásd, nem ok nélkül beszélek. Itt nekem férjem maradt, akit Balgának neveznek. Nogyben Isten lette, hadd, nincs még egy a fél világon. Szomja éhen, mondhatatlan. Nagy föld, kenér, ha volna, s hozzá sajta holdvilág, már az mind fölhajta volna. Hold az égen nem ragyogna, s itt most nem járhatna rá. S hogy vannak még tengerek? Nincs egyéb től, mint csak attól, hogy bennük nem morpezseg. Asszonyom, lásd! E gonosz csod már elszúnyat, mit mi kezdett? És ijeszte, hogy megesz, ha enni nem hozok neki. Tudni, most ezt szeretném. Meddig tart-e bújtosásunk? Ne! Mi könnyen esetik, hogy itt a csipkefán. Ez a rokonságnak miatt fennak a csipkes ruhám. Balga itt talál az ágon. Azt gondolja, som vagyok. És nekem jön. És leszed! Na, akkor jaj lesz életem. Jaj, szegény tündér. Ilma, Ilma. Messzi honból. Látod, mi hiába járok? E kies fát. Mi hiába ültet én vadföld porába? Kedvesemre nem találok. A fa. A fa kincseket terem. A fő kincs, a szerelem, szép világa álmaimnak, melyek a vidékre vonnak, na az rajta nem terem. Asszonyom, mit adsz, ha mondom, belül a lombalak, Csongor úrfi szunnyadott! Ott van! Köszönjem ezt neked? Hú, ha szerencse van, gyerek, ezt inkább nekem köszönjed. Vágyaimnak véghatára, itt vagy is én reszketek belépni. Megmutassam, mint kell. Sírjuk, hajkösz, a szerelmest feltalálni! Hogy kell, Ilma? A szerelmes csillagot hordoz szemében. Annak nincs sötét, meg homály. Bár bolyongjon éjfelében. Kedves érem, rátalál. Úgy legyen! Thank you.
Mely ritka fény? Fönn ragyognak már az almák? S a szerelem puha ágyán ott szunnyad a tündérlány. Dús aranyló haj az atya, a szép ifjat elborítja, és boldogságot álmodik. Nem, nem, ezt nem nézhetem! Bosszomhajtés, kajánság, szép hajába kár teszek! E hajakkal elborítom lányomat, csongorlássa megcsalódjék, karjain elandalodjék, és akkor én uralkodok! De nem maradsz tovább. Csongor? Nem lehet. Bocsáss. Nem kötözd le hűszerelmem. Hűszerelmed űsz tovább. Értemet viszed magaddal. Értemet itt hagyom helyette. Szóval mi hagytad, édesem? Egy gonosz van, aki üldöz. Aki egy hatalmas gyűlölője új szerelmünk Friginek. Érzem, érzem nagy hatalmát. A fény többé soha nem lát. Szólj! Nevezd meg a gonosz, és én... Ne lázadj fel! Hiába! Hőskarod nem árthat annak, ki titkon vétkezik. Nézd-e fel? Gyönyörnek fája volna. Itt reméltem. Szerelemtől andalítva, senkitől nem háborítva. Vágyaimnak álmai teljesedni karjaidban. És én első éjjelen orrkezek megbántanak, és elárult titkaimmal ellenségig játszanak. Visszahát. A messzi honba. Visszahordom kincsemet, hol magános napjaimban, még csak szívemen egy sóhaj van, érted, égve, érted, agva, mondhatatlan bútemet. Egy szót hagy szívemnek, merre tartott tollat? Ne hújíts kínomat! A madárnak tolla van, és nem repülhet annyira. A folyamnak árja van, és nem folyárja ojtova. Így? Hová sebes madár, fergeteg víz el nem érne, kedves? Hogyan jöhetnél, értem? Sos, igen kell lennél. Tünde! Nézz körül utolszor. Mert még hogyha a föld ez, és az ég, hidd el, meglátlak valaha. Most. És többé nem. Soha.
csodám! És az ének költemény a pont körül egy háztünettel! Böske, állj meg, Böske, kérlek! Élem a kérem! Oly paraszt, nem nincs divat van, ahol tünde tartlak! Jó, ima! Kis szolgálat! Azt mondod, ha olyan kérdetlen, ima, állj be meg szavamra! Mondd a fényesültnek, ahol tündér, ahol keressem! Csongor úrfi, megbocsáss, de már a hajnal csillag. Mi van? Esmi, hattyúvá változom. Ilma, az is csak kellünk. Ilma, te tény vagy, mit beszélsz? Az csak Ilma, merre menjek? Napkeletre? Napnyugodra? Síkmezőben hármosunk. Jobbra, balra, szertefog. A középső célban. Csongor úrfi, jó szerencsét! Míg a szerény hol nem világít! Míg elveszett üdvömet. Tünde. Téged nem találnak. De mit tűnő, de mit? Megyek. Tündér honban. Üdlakon virrad ékes hajnalom, arra, mint vihar, ragadnak őtóhajtó vágyaim. Nincs nyugalmam, életem nincs, míg nem bírják karjaim. Jobbra én, te balra még!
leszek! Vagy egyél meg! Körmeim közgemegy meg! Lérók a véletlenül! A bagoly megkerjedett! Még mindig volt a bagoly? A tehén megkérgetett. Vén mindig volt a tehén. Nincs mit inni. Nincs mit enni. Étlen szomjan kell heverni. Véhes ártalókkal! Már alig pihenkednek. Megharap! Én megkezdek! Véhes ártalók! Mit kerestél? Róka húr! Róka a csipét megette, hogy keresték, csak ne vette. Most megfogtam és... Gyomraimban eltemetjük! Ki megdicső egy lapszél? Róka húsból csíbe lesz. Róka hús? Csíbe hús? Erre fúr! Hős! Hős! Félelemből lányom arcát rókabőrben öltözém át, s elbocsájtam a haraszba. Most meg visszaalakítom, szép aranyhajjal borítom, s akkor meg belé szeret. Hogy ki lányom, róka lányom, azt nem találom! Ilma? Én itt meghalok. Kinyi a tenger. Rajta a szélvész. Bánat. Tenger színe változandó. Vesztesége, kinyi nem. A szélvészek elmúlandó. Bánatom hatalma nem! Ez mind azért vagyunk, mert magad sem vagy halandó. Halandó. Ilma! Ilma, kedves! Mondd meg, hogy akkor mi legyen? Halandó. Most igen bölcsön teszek, hogy tanácsomat kívánok. Itt a földön, asszonyom! Hol te, mint én nem születtél, mert a göncölt csillagán úgy termettél, rózsafán. Onnan egy vihar lerázott stongorúfike belém virrad át fel. Ébredél meg, édes kínos érzeménnyel, s most kérsz, hogy segítsek én! Ilma, évigasztalom vagy? Stongorúfi erre jö. Itt a hármas út elő. Erre mondtam, hogy ne lennünk! És az mi hasznot hajt nekem? Itt az úton jelt tegyünk. Jelt? Ilma, kedves, mondd meg, milyen jel legyen. Halál! Visszarémül. Remény, fő. Lelkemet, ha úgy lehetne, hagynám Ilma zálogul. Tehát felfogná társául, és avval hozzám elsietne. Kézd! Tiszta, szép homok! Ebben a kis lábnyomok, Csongor úrfi szemében mind vezérlő csillagok! A tidáklát lábodat, hogy nyomom le a homokba! Ja? Hosszú, nagy fület, balga fület.
férjem címerét. Sötétben szikra is világít. Jó reményem, el ne hagyj. Jaj, jaj! Ott a telkem balga ásik! Hát nincs más becsük, mint szalad! Szalad! Hogy átkaim kifogytak! Kell-e róka vénmirigy? Vesz meg érte, hogy megetted? Kell-e róka vénmirigy? Jelen, ne föllobogjon! Ég miatt, ami pakol! Erről köszönhetem! Kell-e róka húsmirigy? És csak verállaiból, amit ettél, azt kelljön! Kell-e róka vénmirigy? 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 Kell-e róka? Mindenik alatt haraggá, forrösszed ennetek, a gyűlőség ostorozzon, egymás ellen felúszítson, marakodva, vesztetek! Mi ez? Jaj, megégek! Túszom, túszom, én megütlek! Megharaplám! Isten rossz húst hozott! Jaj, legégek! Jaj! Nem is nagyon! Szerintem nem nagyon! Összetarnák lesz az úzlak! Megharaplám! Itt a macskor! Érd oda! Itt az ostor! Megpapul! Tévedésnek hármas úta. Utva, mit ez volna hát? Miért éltem Sugarát fölkerestem, mi jól mondta? Hogy is van az, hogy a közép a biztos út. Hát de melyik nem közép itt? Melyik még célra jut? Itt egymásba összefutnak, egy csekély ponton nyugasznak, és mennyi ország, mennyi tenger nyúlik a végeik között! Szomszédaim a két indiák. És az új világok valamennyi partjai ösvérnek engem. És hajóimat. Még egyszer ennyi. És a félvilág kincsét zsebemben hordozom. Hát mi lesz még zárva ennyi báj előtt? Az egy nappá. Élj a napot varázsolom. És a szerelem aranybilincsre kötve, mint urát fog bébocsátni. És örömnek, fénynek, kedvnek kútfeje, barátokat fog látni palotám, amelyeket szív és észóhajt. Megállj! Pénz kell? Ízzetlen. Járjutános lesz. Tőlem csak annak jut, ki dolgozik. Más az, mit kérek. Tedd le gondodat. Mert te sokfelé jársz, dús hajóidon. Amerre kell és száll, láttad a napot. Na szólj, tűnél rommal üdlak, merre van? Beteg vagy. Ód magad, nehogy a tündér gazában. Éhen elvesz. Itt van. Itt van a tündérvilág a zsebemben. Nézd! Itt a tündérvilág. Nézd, viszem! Ide pénzbánya! Minden kincsedért az egy szerelmet, míg a nevét sem adnám. Itt a Zeus, te Isten vagy bármi nevű légy, ki e világot részt vesz aggatát. Földünket miért nem alkotád nagyobbá? Ti napkeletre. Napnyugodra ti. Hatalmamat hordoz a kardotok! Hogy míg leszáll ott, itt már felragyogjon szolgálatomban a nap, és birtokom, míg eleszek rá este éjszakát!
Megállj! Te por, kit lábom én nem por, olyan, mint ember. Az ember olyan, mint te vagy. Ne időd, ha por vagy, szólj, mi kell. É, csak egyre kérlek, mert te messze bész, és a nagy birodalmad nem tud éjszakát. Hol menj nekem, hova kell tartanom, hogy tündérhamban érjem üdlakot? Tündér? Üdlak. Ó, igen. Talán, ha úgy szállhatnék, mint a gondolat, vagy repülhetnék, mint a sugár egyik csillagtól a másik, s ami van, meghódolna mind. Tündérhon ott van, ahol én vagyok. Te, légy vitézem. Ha feltalálod, meghódítatom. És rabságra fűzöm minden emberét. Szegény fiú, kár érte. Semmivé lesz! Ez megbető volt. Az még gőgös is. Raboknak a rabja. Pénz és a hatalmuk már nem segít. A tudomány jövő távolaiba elmerült szemekkel. Kinyílt előtte, mint könyv a világ, és ő, mint aki könyv nélkül is tudja már, olvas a folyvást, ami benne van, vagy inkább amit gondol és benne nincs. Képzelődés elfáradt agyamban. És még Istenem sincs. Nem tudom, hogy mi az, vagy hogy kit nevezzek annak? És ezért fáradtam annyit éjjmes naponnan, hogy azt mondhassam, semmit sem tudok. Mégis ezt a nem tudást nem adnám egész hadért, mely hogy tud, csak azt hiszi. Jó ifjú, mit kívánsz megtudni? Szólj! A nap körül hány kis virág forog? Az üstökös hány? Hány a bujdosók itt emberes, mert őt egy él és élni tud? Mind elszámolhatom. Hogy hányféle fajból áll a földi nem? Bogártól az emberig, s a szörnyekig? Kiket csodaol a tenger neve? Hogy mi a villám? A szélvész és eső, vagy a természet durva testei embertéz által mind fajulnak élet és halálnak kétes eszközévé? Minden tudok már! Na jó, még egyet! Kevés. De minden, amit kérdik. Nézd! Ifjú lelkem, tündérhomba vágy. Egy dúst és egy hatalmas kérdék, hogy merre van, de senki meg nem mondta, úgyhogy mondd meg te. És nincs feltudását, kis oltárát tettem. Tündérhomb. Költők világa. Szép tündérvilág. Mi kár, hogy álom, gyermeknek való, ébredj föl. Vagy, ha még álmodni jobb, menj, álmod vissza, amit álmodál. A valóság csalt remény. Ez minden, amiért az ember él. Az egyik, mint bárványt, hitvány, port ölel. Másik. Rommá tenne a világot, csak hogy fölötte ő lehessen az Úr. Ez a legszörnyűbb mindkezett. Nyújts utamra csillagot. Légy vezérem tündérhom felé. Thank you.
Jaj, az ágon fennakadtam! Ne szakadtam, mert a madzag gyenge volt! Jaj. Hát egy ágról szakadt. Mondd, ki vagy? Csongor úrfi! Kár, hogy engem meg nem ösvesz. Látod, én tudom, ki vagy. Jó, meg lehet. Udvarodnál egy lányszolgám. Böske néven, akit én már eljegyeztem. És most, mint ájtatos közönség, fakértnél a papot, itt felejted, itt hagyott! Ja, hogy a tűgatya madzagával, hogy nyakönködötted a bút. Mind ezért volt. Ezért. Most Böske nyugdokát csapászom, de felkötöm, ha megtalálom, ő le nem szakad, tudom! Hogy neveznek? Aki csúfol, annak balga. Másnak Árki, tisztességes jó nevem. Balga. Balga. De. Böske híved, Ilma már. És nem Böske többé. És? Tündéromba költözött? Tündéromban a gyűlök, hogy merre van, tehát tudhatod? Hogyne. Benne van sok mesében, tám még az Álmos könyvben is. Böske! Tündéré látszott volna! Vagy Ilma! Varjúvá támad meg! Na, tündéré! Menjünk tündél volt felé, a szép tündel volt világban. Örömmel, száz örömmel. És mi ebből a haszon?
aki így felöltözik, senkitől se láttatik. Megvagdalja bocskorát! Légy, mint egy bérc! Akkorá! S ha kívánja, ott terem! Hát most tudom már, hogy osztozástok miért bajos, sőt, majd lehetlen. Mert egyesével bírni káros, minek csak hárma jó. Úgy van, úgy van. Úgy van? Úgy van! Te medve vagy! Azt mondja, három domb van, távol innen. A szemek téved közöttük olyan egyenlők. Úgy van, úgy van. Úgy van. Halljatok szót. Három ilyen jószágtok nem lehet vén. Egyre kell majd jutnia. Rakjátok hát le előbe. Fussatok föl a hegyekre. És aki első bér ide, mind a hármat, az bér. Ó, mi bölcsen! Ó, mi szépen! Nagyon bölcs! Itt a bocskor! Nem hagyom! Összetörlek, oszkölyök! Jól vigyázz hát! Aki az első, hogy országot az viendő! Úgy legyen. Hopp, hopp, hopp! Hegyre fel! Hegyre fel! Hopp, hopp, hopp! Szakadj meg, tök kolo! Kezdik jól meg, ha! Nem lesz nehéz kitalálnunk csonkorúzni, mint bűnődöm. Árva jószág úgyis elvész, ne veszem. Én viszem, ha én nem, különben mit veszek. Ha, persze. Ez az útból én végtelenül csak a gyors gondolat képes azt bejárni. De nézd meg valamit, mint szélvész úgy erednek. Tüstén e helyen terednek. Te balga, tartsd meg őket itt. Tartsd meg őket itt. Érted, eljövendek. Balga, tartsd meg őket itt! A parancs jól hangzalék, csak ne lenne benne Balga. Istenem, itt rohadnak, itt figyeljnek, hova bújjak, mit csináljak? Elszakadt a tolvaj! Eltűnt, elrabolt a mindenünket! De mondtam! Ti nem írjétek! Bámulátok, mint a tök! Holott duzzog? Ahelyett, hogy korobbán csúfolódol. Inkább mondd el a bűvszavakat, ami apántól rád maradt, és szállítsd le tolvajunkat! Tedd meg! Tedd meg! Tedd meg! Ez neked van hagyva, gazdag örökül! Volna kedvem meg nem tenni. Volna kedvem megkevedni. Megteszem már, megteszem. Szállj le tolvaj a palástal, bocskorommal, ostorommal, bokron, árkon és hegyen, szörnyű hullatod legyen. Csipke bokron fennakadj, árkon vizen elmaradj. Szállj le, s ne fuss, ölted a körmébe juss! Na gyertek, ezt most összetörjük! Meggyötörjük! Törbe méhezik belé! Aki tolvaj szolga vagy! Mondd! Merre ment jó urad? Halljátok, ne bántsatok! Mert!
akit az előbb szemléltetek, lenni kezdte a hideg. És láttam rajta, hogy nagy beteg, és a palástot ráterítettem, és képzeljétek el, mi történt. A palást őt eltakarta? Úgy van! És az ostor? Úgy van! És a bocskor? Úgy van! Mármint, hogy menni kezdett, és a bocskorban elbotorván, mivel a szilaj volt, magával ragadta. Hát az ember! Ez hazugság! Olyan vastag, mint a fejed! Szólj! Mondd el, merre ment, hogy Isten úgyse addig űzünk, míg egészen elkopaddol, mint egy koldus bacskora! Jó. Talán tudnám, merre ment. Na, szólj, ha jól tapasztal! Sártabb, én arany vagyok. Mennék én, de nem tudok, lábam eltört, nem vihet. Gyere velünk, elviszünk! Csak mutasd, merre ment! Jaj a lábam! Megmondom, ha... Így jobbra húzzatok! A nagyobb úr, én vagyok! Csongorul filosztobom, mert áruglomon én! És bocsi! Mutatják messze látó személy, erre jönnek. Az pihenni, ez mind árnyék őt követni. És a manók is, mely szerencse üldözésem tárgyai, erre jönnek. Ehegyütt én most kővé változom, hogy mit önként elbeszélnek, furtagyakba végezének, s ha majd mind kihallgatom, meg lehessen, rontanom! Ez bizalszik mind a három, mint az ürge. Teljesen elgémbenedtem. Azám, ezzel Valga bátyú, mi legyen a manukkal? Ezt a vén varacskos követ fogom, és fölébek nyalába. Jaj, neked te csalfaszolga, meg lesz ágyad vetve nálam, meg! Csalámból és törésből és szúnyogokból szenvedő! Szabad vagyok! Csongor úrfi, mit keres itt az eszemadta? Átkozom, rossz bocskora, mi hamar visszahozta. Csongor úrfi! Erre! Valga! Hát itt! Én itt bizézze, te! A bocskor vetett le, ugye? Nem tudom. Mint gondolat. Nem. Mint sugár, mely egyik égből, egy világi, messze végből jössz szökve, ha jöttem. Vagy csak álmodám. Nem is. És alattam, és fölöttem, oldalattam, és köröttem, a világot láthatám. Egy nagy arc volt, végtelen, rajta millió szemek. De, Balaga, mesélj el, hogy lett ki hamar, hogy itt teremtél? Aki ismer, az nem kérdezni. Amíg tart fönn a csillagok közt nyargalóztál, addig én jöttem. Lovon,
Verdúton, Kordéjumon, és mennyi csárda? Nem, mennyi csapszék volt? Az egész út csupa csárda és csapszék volt, és 100 000 pohár csillogott, mint a napsugár. Na, hát akkor jó szerencsőt találnak, ott a házba költözünk most, és hírt, tudósítást veszünk. Vagy inkább még egy jót eszünk, vagy még inkább egy jót iszunk. Tehetetlen. Annyi csalta volt előtte, ez mégis szomjú hozna? Tehetetlen, az ugyan mivel? A tömérdek semmivel. Mint fizettél, úgy ihattam csak. Szégyenedre vizet. Majd a jó idő fizet. Jaj, még mennyire? Oda mész? Két lány jön. Két parányi mézeté. Az első mi is sugár. Jön két személy, mondta van. Nem ott kettőnek fogják. Gyögött utána, meg a sok árnya termet. Nem. Az az árnyékot is át meg átülelgetni. Nem a legvégébb gondolat. Ó, öröm. Élem a két látokat. Élem a csongor. Csongor eljött. Ó, keserves állapot. Maga is nyomába ült. Ó, örömnek, fájdalomnak, édes, kínos érzemény. Azt mondottad asszonyom, hogy itt a hajnal honnyal van. Úgy van, Ilma. Ott a ház és egy tündért kert megette a szép hajnal birodalma. Úgy, de az csak tréfa volt, hogy tilos birtokába lányjal szólni férfinak, még tilosabb rájaskodni is csokért csokkaladakot. Csak valóság, amit mondasz. Na, hogy legelőbb kedveséhez a szerelmes lányka szólt, elpirultak arcai, és szebbek lőnek hajnalénak. És azóta e hazában, mely lányszor kedveséhez, eljátszotta kedvesét. Csak mikor fent tündököl a világos dél, és a hajnal messze mulat más ország szélinél, akkor lopkertje belsejébe a szerelem, és egy édes, röpste órát enged töltenem. Férfihoz nem szólni, lánynak! Milyen dolog az? Ne rúg, míg időmben tartani el! Állj elébe és kérjed, kényszerítsd nevemben, mint utastak idegennek, kérdés lenne, szűz magának. Nyilván. Gyer, csiessé, vár kívül egy házban. Tisztes özvegyasszony lakja. Ott csongolnak, hét vagyunk, hogy télben tündét hol találja. Hogy itt egy ember! Látok az! Ima, mondd meg, mit tegyek? Én egy tapucsa megyek? Ne tovább szelíd, galambom! A térdem itten a határ. Amott egy ékesi fiú vár. Ima, nézzet, nem bocsát! Ja. Szirkutunkat mindenáltal! Talán nem hallottok? Szép virágim, vagy magyar szúr. Tám még nem tanultatok! Tehát, hogy félre menjen mindenet, különben itt veszünk! Megcsüljem, hogy vére csordul, és tudom, hogy visszafordul! Semmi szép szó. Semmi kéret meg nem tartja. Elmegy. Itt hágy. Itt. Szólj, te tőke! Szólj, te szikla! De mivel bántottál, hogy nem felel? Hogy én? Összetörlek, sárgalany! Egy pillanat, csak egy szó! Letörlem! Vedd már le a nyakamról a lábad, és figyelj rám! Jelet találtam! Mit találtál? Jelet! Jelet. Lábnyomot. Na hát.
Négy gyönge lábnyom. Egy van ilyen a világon. Tünde, erre jártál! Jelz, talán egy múlton érjük! Rohannok. Még milyen jó, hogy a homok mindenütt megterem. Mint az örvény indul is. Vénmirigy, mint a gondolat. A bosszúna gondolat úton ér. És elemészt. Vagy. Vagy sem. De szólj, mi kell még. Látod a fehér lakot? Vár kívül egy dombon áll. Abban most én lakom. Tisztes, cselédes, özvegyasszony képibe. És mivel Csongor is ezen jár, egyéb nincs a vidéken. Kisdet hajlékomba száll. Csongor, Csongor! Istenek, inkább bő az! Kis kormány kívánnak itt! Haj, Del! Itt erőszakér büntetés vár! Ha? Jól tudom, mi kárt tett. Időbe visszaszerzem, csak figyelj rám! Szólj, mit tegyek! Légy szolgálja! Aki most van, azt rekeszd el! Ötöz úgy, mint az vagyon, légy bohós, fecseg, s a Csongor lát ne sejtse, ami változik körülötte. Értem? Értem. És mit még? Csongor majd egy kertbe visz a középdél fényekor. Ott nincsd meg a porokkal, s aludni fog, mint a félvilágot is érde minden perc, aki ott elalszik. És azután? Bízz rám! Károd megtérítetik! Most eljúgy! Én majd követlek. Nem hiszek. Majd te úgy cselekszek! Hogy utalma meglegyen! Kisleány! Ó, bizony, mi? Kisleány? No, nagy leány, hát. Hát, bizony. Nem mindenik olyan el, mint a nénike. Fúd már ki lúd mérgedett, de évaj, álnok. Csapdi szerte. Hát, hová mész, gyermekem?
meg arra is. Tudja Isten, hogy mi merre. Egy szép úrfi vár reád. Nézd a szép aranyhajat. Neked van számba. Kell-e? Az ég gazdag úrfi. Félig alkonyult terembe, bíborájon, a fehér lány alszik, vagy csak úgy tesz, mint a alunnék. S a szép gazdag ifjú jön, titkon, csendbe egyedül. Érte, csinos kis boszorkány, mennyi szálhajat terem, mind aranyjá változik, olyan gazdaggá tehetlek. Merre menjünk? Nézd, lányom, ott van a lak. Tégy azon, kint mint beszéltem. S még karajba tarthatod, el ne nyújt, el ne enged. S ég, lobog, mint a tüzes bérc. Serepkény karrait köz, el ne hagyjad bontakozni. Most erégy. Ékesítsd fel magad. Én a kertbe térek addig, és ott vigyázok dolgaimra. S ha majd csongor állam által elszalasztál kedvesét, ezt ölelje, megcsalódva. S ha majd a bűnből, a förtelemből ébred, s irtózni kezd önmagától, életétől. S dünni látja szép világát, a szerelmét édes álmát. Akkor lásson engem ülve, örömömbe énekelve, megnyílt sírja szélein. Utazni és nem szaladni, haj! Te lomhad ő! Hát leülsz-e! Jó. Várj, amíg a házba térek. Utasítást ad talán. Vagy ha nem? Hát szállásra fölvesz az eljövendő éjszakán! Mennyi aksák, mennyi bolygás, és mindez miért? Egy asszonyért. Délben kell tehát találnom, mert egyébként tiltva van. Ó, idő. Ha, csekély idő. Mint fogsz te tőlem elsuhanni? Úgy, de sietnem kell. Barda! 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 Jössze már! Barda! Csümölt ez őre állat! Csak kiállték, hogy ne fuss! Oh, jól van, na, gyere utánom! Csongor úrfi! Lucs, mi kell? Mondok, merre lesz menésünk! Mondom, hogy jöjj! Utánam! Csongor úrfi! Megvesztél, hogy úgy öltesz? Mit aggódol, jó uram? Csak visszhangzik, amit az előbb ordíték. Ó, természet! Légy egy készen vízhangzó! Szétnevéve az egyenökké! Csongor úrfi! Berreg! Berreg! Hú! Ha-ha-ha! Mit vadásznál, kiskoló? Megvan az elrabolt örökség! Több mit várhat a reménység? Visszalopjuk! Visszalopjuk! Né! Mi? Úgy. Strépaság lesz majd, ha rajta menni bánynak s a bocskor. Ostorozzák is a bocskor! Nem megyen. Elcseréljük. Kolástod? Hol szereztem? Kis zsidótól vettem el. Ezt is elcseréljük. Nézd, bocskor is van. Puszta pallásról hevelt már.
ostor. Nyakkötő volt? Azt is elettem ők. Hadd morogjon a banyát! Cupacskor! Medd ne csosztány! És te hozzá kapuk, ha? Miért? Hivatlan, bűnös állam. Miért ömölsz el most szememre? Most mi jön? De szerelmi kére, földön el ne szép világom. Egy különös csapágy kínálkozik itt illatos ölében. Gyer, szakad te! Itt pihenj meg. Balga! Jelj csak, kedvesem, tovább nem állhatok. Vagy még leszúnyadok, bal szerencsém elkerüljen. Csongor engem, aki érte a halálból, vissza tudnék lelkesedni. Alva vár engem ő. Tán csak rólad álmodni szunnyadott el, míg lejövé. Mert az álom édes álom a ruki cívünk szeret. Visszarablott csókjaiddal, hogy fogolját így. Hát nem ébredsz. Kedves. Ébredj. Karjaim köz. Elcseréltem ajkamat, elvesztítem magamat. Kelj fel, találj fel karjaid köz. Csongor? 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 Még ma láthatsz! Holdakerre tartományokat bejárhatsz! Bú magadnak! Kín nekem! Nem találsz meg! Soha nem! Csendben szállat, jól ha nézem. Vidorla két fülednek lebbe lógó szárnyait, és ha nézem görbe lábad lücsnek épül csontozatját, tudtam is szépen, hogy mennék. Úgy hiszem, hogy ösmeri lélek. Úgy van, hogy nehol úgy. Szóval szuropan mozdul el, hogy mit jön, hogy pofádon szinte fénylik a sötétség. Új csillagom, galambom. Akármit is sajnod, csak ne kezdjél, most vagyok itt. Olyan, de akkor, mintha társad koncervet megmorogja. Hát, hogy mi jó vagy, ó, én boldog szerető. Te fűzfa, halott te tőke! Jaksemes mez! Böske! Hétvesed vagyok. Megdicsértelek, az va kint el. Jöztem! Inkább fejre nézek, úgy öregnek! Édes, kedves házi útor! Puskaporszagú orpokorba vetted a bűzt! Csókot, asszony! Jaj, nékem, nem állom ezt. A kajánság műve inkább. Elrepülne gyors időm, bár menni kell, és nem remélni.
mindörökké kínban élni. Mit parancsolsz, asszonyom? Majd, ha ébred, mondanom. Mondd, hogy egy szeggel magasbra villogó kardját akaszta. Úgy gyanítom, bűn fia, eszköz e rosszban te voltál! Ilma, menjünk! Gyászutunk! Így rá! Tolvaj, Urfi! Most pedig kelj fel! És bámuld meg a napot! Mintha mély sír lettem volna, és benne lelkem a halál. Oly sötét volt álmaimban a sors, mely fölöttem áll. Mondd, mi történt, még aludtam? A tündérek itt valának? Rettentő gonoszság! Alba hagytál! Nem merjed fel! Mit a kurról úgy, óram? Annyi szóra! Annyi zajra! Azon csodálkozik, hogy süketté nem levél, én meg rekedté! Átkozott a gyermek. De nekem átkozottam! Most hova? Merre menjek? Szólj! Mit beszélt? Azt üzente, hogy egy szeggel magasbra akaszt kardodat. Bűnös eszköző szegődött. A szolga hajj meg érted! Utca! Fuss! Bár bűnt cserélt, előzni foglak, mint az árnyék! És árnyékká rontalak! Thank you.
Most már belém szereted még a szívtelen halál is. Peste lélek, rossz hada! Így elzárni engem tőle. Olba zártak, de kidöntöttem az oldalát. Bocsánat, szép kisasszony. Lehet, hogy ő kegyelme a tündér maga? Hol a vintaliszniaidba? Hokás majmot tűz rám! Vigyorgó fakutya! Nem, abból semmi sem lesz. Megszokom. De még előtt megcsigázom a bohót. Sóhajt! Mondd, mit tegyek érted? Ha kell, az egész világot, mint egy darab hús fölvalom. Eltaláltam. Sokkal vidámabb. És hogy mosolyog. De most majd én is visszasóhajtok rá. Az érhetetlen már, nekem kell arra térnem, mert különben ott ragad. Nem vigasztalsz meg szabaddal. Lásd, én bús vagyok miattad, mint az ágyba kérdezel. De már meg is kellene ölelnem, úgy de csongor. De hát mit csináljak, ha nem ő szíveltetik, és hogy balgatán szebb kölyök, de ő balga nem tehet. Ölköső csóda, mit csináljak? Ím, hogy kedvedet tegyem. Itt ölellek, édesem. Ölel meg, mi is szerencse? Ékes ifjú, el ne hűsz. Ékes ifjú, én? A szemed. Tegyünk virágom, mert megégedsz, húszem. Kedve, csukjam, te kis csalfa. Utha kedvelsz. És így is maradjak? Szerelme zálogával nem kívánok egyebet. Ne nézek még a szemedbe, kincsem adta kis csalója. Légy türelmes. Ja. Kilátok még egy csodát a mennydörgőbe. Na mindegy, nem haragszom. Csongor úrfit kell kutatnom. Különben is! Most ugyan a szamát,
Elringat fegyem a hozzá. Szállj, ha tudsz te! Hűsatlan! Kiállapja a véremet! Úgy, hogy elhelyen megöllek, áruló! Kiállap voltam, mint a üdvösségeme! Semmit meg nem voltam egy pofon kivéve! De szeretem, fekszem, messze, álló! Nem értelek! Annak te szemény! Ne az a hárok erdő! És te tipálom lelkedet! Miért akarsz a földre nyomni? Egyszer is vagy. Maga itt és maga ott. Most tudom már, a Manó volt, ki megcsalt képed által. Hát már tudom, miért nem jöhettem. És miért akartál a nyakamra hágni? Maga. Jöjj utánam! Hová? Hát azt ne kérd, ha még hívem vagy. És örök bújdosásra tud ifjú életedet? Mindörökké. És azon túl. Mert égen bár le akkorára a déli nap fénysugára, mint egy kisdett fénybogár. Mely az égben félve jár. És úgy bolyongjon egyedül a sötétlő végtelenben, hogy magát se lássa többé. Én tüzénél. Akkor is még. Tünde. Érted, bújdos Andon? Már így ám legyen. Még annyi nem lesz belőlem, mint egy elfőtt birkaláb. Én is bújdosóvá leendek! A bereknél tanácsot tőlem, általam vendők, és elrontom a szerelmet, és helyette veszedelmet magyaránt vetek beléjük, hogy magukba vesszenek. Itt van a kút, és a jövendő mélyen nyugszik tükrébe, lássa sorsa visszáját a szűz, mely partjára feljő. Forikút, habja for, tajtékot csodor! Forikút, habja for, tajtékot csodor! Mint a nőne, akit várnék. Itt jön, itt van, lássa most, amit meg nem álmodott. Én pedig Csongort hozom meg, hogy jövendőt itt vegyem. Évek éve múlhatik, míg együlnek útaik! Yeah.
Elüs, jós lakik. Egy rideg nő. Mely időben búvárkodva messze lát. Leendő fonalát tartja biztosan kezdve. A varázskút nincs befötve. Boldog, aki most belenéz. Azt nem éri bánat és vész, kedvez a napcsillaga. Ilma? Ilma? Mennyelő. Mennyelő, nézd bele, és mondd el, hogy mit látsz benne. Legfőjebb is zöld vizet. És egy pár pislogó szemet, mely az úszó béka fejből a világa fölnövet. Ó, nem! Mága! Mága lelkem! Te jön! Te olyan! Mit csinálsz itt a sötétben? Mit csinálsz, hogy gyönyörű? Égek, olvadok, mint egy gyönge baj vagyok. Ó, a szíve, hogy szeret. Csókot kérnem, kegyelem. Ilma, látom, lelked örvend. Hagyj most engem. Hagyj lenéznem. Zöld mezőben egy leányka meg egy bálányka is játszanak. Szép és ifjú a leányka. Fürges dél vagyok is, állat is, játékok oly vidám. Oly boldogok, mint maguk. Hős fiú jön. Fegyverestől. Vérben, porban lankadottan, és elborul a szűz előtt. És ím a lányka összetépi hóruhája fodrait, és a sebesre felkötözi keble patyolatjait. Hálabuzgón föltekint a vitéz. Hú, mennyi kint kell még megélnem? Ő az, a hitetlen szerető, és a leányka, jaj, nékem. Azt mondom, ne el tovább így, mert szoborrá változol. Balgatán meg tetszett neki? Attól tartok, el szereti. Vár ölében a leányka. Harca gyenge, mint maga. Csókja ég már ajkain. Hitetlen. Mely adóul régen engem illetett. Ketten ők szerelmem ennélkülem, hogy osztakoznak. A ligetben járnak. Ketten andalókva. Boldogul. És a bárányka. Mint szerelmem. Árván. Búsan, elhagyottan, fej csüggesztve jár utának. Már ez végig szörnyűség! Messze a rossz kutya! Inkább eltemessük, mint hogy látson. Ilyen minden férfi szív? És Csongor, annyi kellemekkel, oly arra,
arccal, oly szemekkel Csongor öldökölhet így? Kárhozott légy, csalfa kút, hittemnek romladéka! Bánat, merre visznek el? Megvaj, ez már meg nekem, azt mondom meg, elmegyen, s még balkával a sötemekben! Balga! Nézd, egy pogácsa van nálam, azt itt hagyom neked. Good, good, it's good, very, very good. Már menj, világon is végeken túl! Csongor nem remek vajok túl. Fog követni. Menj elő! Mindenek, hogy menjek nyomba. Isten úszne, megteszem! Várjatok meg! Itt vagyok már! Várjatok meg! Szálljatok le! Szálljatok le, hadd fogózzam bennetek!
Erlőn, amit mint akartam, most szép aranyfa, szép almák, szép gyümölcsöt, nekem terem, meglopom, meg, az lesz dolgom, és közben a manókat kergetem! Hűárnyék a bánatomnak. Itt az éj országa van. Ide húz a bú homája, a reménynek csöggedése, és a csöggedés reménye itt találják honnyokat. S ezt, hogy tudjuk, hékéletlen földre kell bújdokulnunk, hogy magá se jöjjön onnan, ahol nap van és világ. Légy türelmes bánatommal. Végutat vesz most, szerelmem. Itt vesz enyhet, vagy halált, hogy megláthasd őt, az éj magát. Sötét és semmi voltak. Én valék. Kietlen. Csendes. Lény nem lakta. Éj. És a világot szültem gyermekül. Mindenható sugárral a világ fölkelt ölemből. Megrázkódtatá a semmiségnek pusztaságait. S ezer jelekkel a nagy szörnyetek, a mind elvált. S mint egy mennyasszony, szépen és vidáman, virágruhába öltözött a föld. A por mozogni kezdett, és az állat, s királyi fejjel a lelkes porond. Az ember lőn, és folytatá faját, a jámbort, csalfát, gyilkost és dicsőt. Sötét és semmi vannak. Én vagyok, a fény elől bujdokló gyászos éj. Az ember fejjő, lelke, fényfolyam, a nagy mindenség benne tükrözik. Megmondhatatlan kéjjel föltekint, merőn megbámul földet és eget. Kiírthatatlan vágyjal, amíg él, túr és tűnődik. Tudni, tenni tör, halandó kézzel halhatatlanul vél munkálkodni. De mikor kidőlt is, még a hiúság műve van porán, még kőhegyek ragyognak sírjain, ezer jelekkel tartán s fényesen az ész, az erőnek rakván oszlopot. De hol lesz a kő, jel s az oszlopok, ha nem lesz már föld, s a tenger eltűnik. Fáradtan, ösvényikből a napok egymásba hullva, összeomlanak. Amint enyész és végső romjain a szép világ borongva hamvad el, és ahol kezdve volt, ott vége lesz. Sötét és semmi lesznek, én leszek. Kietlen, csendes, lény nem lakta, éj! Szegény bús asszonyságnak milyen furcsa álmai vannak? Borzadással tölt el a szó. Borzadással iszta lelkem a múlóság poharát. Ösmerlek, nyughatatlan lányka te. Tündérhazában üdvnek századivalának megszámlálva éltedül. De föld szerelme vont a szívedet, s a fényházából földre bújdosál. S mert szerelme ott is elhagyott,
segélyt keresni későn visszatérsz? Hát mindörökre számkivetve légy! Legyen, mint vágytál a kis föld, hazád! Órákat élj a századok helyett, rövid gyönyörnek kurta éveit! Indulj! Ne lásson itt tovább szemem, mert aki halhatatlan éj vagyok, olyan sötétté teszlek, mint az árny! Menj, menj! Mert amit mondtam, megteszem! Hát én már mindig éh legyek, és utána csak szomjú hozzam, és egy gyomrot és egy torkot csak bolondá tartogassam. Elérhetetlen vágy az emberé. Elérhetetlen. Egy tündér. Csalfa cél. Ó, hármas útnak. Kétes álköre. Mi más reménybe léptem föl reál. Virág reményim hajnalában akkor. Most kínnal rakva, búval gazdagon egy elhanyatlott szívnap alkonyán. Te gyambot, rossz lábpótolék. S a pálya véget ér az utazó, vénysége zordon, bús, rideg telé. Még tüzet rak, és útholszor felhevülve, végig tekint a tarka életen, mint a ruhán, mely hajtan dísze volt, most a szegénység ronda bélyege az elkapott fény foltjait mutatja. Hol vagytok, összehordott kincseim? Reményem fája felvirult, és aranyvirágit szélvész szórta el. És a büntetésnek súlya rajtam az, hogy mégis náluk kell segélyt találnom. Kösmerék, mik volt csak pénzemet. Nem ismernek rám most az emberek. Kiáld a fáradottnak egy helyet. Ételt kiáld az éhnek, és italt a lankadónak szomj és bó miatt. Fáradt, gyöngel áll, segíts te gyárbot, menni kell! Égsz még? Most nem égszel? Na! Meg verve látsz? Fenségben ültem, mint a bércikő. A rokon szív nélkül, szörnyen egyedül. De urva még! És betöltve a hiány. Egy gondolat volt, én gondoltam, azt akarod, csak egy volt, én akartam azt. Intettem, és egy ország pusztal, én akartam. És egy másik támadott. Kihagyja vissza múlt hatalmamat. Titkos haraggal. Mélyen és gyászosan. Mint a sötét pók. Szőtt az árulás. Kellett az áldozat. És én lettem az. Mi van még hátra? Merre költözünk? Mely kéz mutatja most meg síromat?
tehetetlenség. Halhatatlanság. Két nagy dolog. Két régi fejtörés. Az élni nem tudónak baj, hogy él. És a halhatatlannak baj, hogy halni kell. A szegény, földhöz ragadt fiú, kit még az ág is húz, a gyáva szív, kit a lány megcsal, a bolond, kit a szerencse nyarga föl alá, és az érdem, mely magára hagyva penks az életen túlvárja díjait. Ellenben a halhatatlannak is ez mi könnyű dolga volna a világban, ha halni még előbb nem kellene. De itt sem él, sem hal, csak tébolyog. Lét és nem lét határa közt, mint a vert kuvaszkit udvarából a juhász kitilt. Én nem kívántam, hogy legyek, s vagyok. Majd nem kívánnék halni, és meghalok. Megjöttek régi ismerőseim. Fordult szerencse ül a gazdagon. A szerencse hátán ült ő egykoron. És aki a világot rabbá tenni ment, most. És mennyi fájdalommal halni megy. Betette a könyvét a tudós, aki a tudás határát érni láttatott, most, túl azon, kétségek tengerében, mint veszendő sajka hányatik. Koldus a gazdagság, a hatalom leszállt fokáról, hamvadott üszök a tudománynak napszövét neke. Magánynak rejtekébe, el, ahol még ember nem hagyott nyomot. Elmenjünk hát, megint, és ne lássunk több csodát. Hihetlen pusztában járunk, és égtelen vadonban. Böske. Nem süt többet illatos cipót. És nem vett ágyat. Nap leszállt akkor. Vándorútjainknak, Ilma. Állj meg, és pihenj. Hála Istennek neked. Itt a táj volt.
fenyér, hol legelőbb andalokba ültetém a szerelemnek a gyümölcsfa sarjadékát. Álljon újlag e helyen a kopárnak bámulandó dísze, és messze tündököljön. De ha hű még, és hívem, akit nem felejt szerelmem, akkor csalfa jóslat ellenére itt találjon enyhelyére. De ha hűtlen, és a jóslat képe nem csal, akkor her vagy, drága fa, hervadásnak átkarajtad. Mi? Tessék! Micsoda? Hát a férfi ültelen volt, olyan ritkaság ez. Egy hitetlen szív miatt minden férfit kell gyűlölni. Nem inkább kell bevenni. Nem jöhet szebb! Na jó, ha nem szebb. Nem jöhet jobb! Na jó, ha nem jobb. Nem jöhet már! Aki szintén férfi, mint a többi volt. Asszonyom, ha kérne engedsz, változtass parancsodat. Kár egy ilyen ritka fát egy hitetlen szív miatt hervadásra vesztegetni. Mert én meg tovább nem maradva, hanem maradlom. És hervadásnak vége nem lesz, amíg férfi és fa van. Akkor váljék bár a természet örökké hervataggá. Bú és bánat lakja azt. De ha boldogul szerelmem, akkor itt egy puszta domba, én fénylakomban tündököljék. Isten veled, drága fa. Férfi hűség képe vagy. Elhervadtál! Oda van! Most aranyfagyar idelem, asszonyod már nem keres. Nem rúvába lefegyezve, nincs a tájhoz többé kedve. Megcsalál, és oda vesz. Áslak, áslak, addig áslak, körmeimmel mi kiválylak! Hé, mit találok, mely szerencsem? Há, ne! Tűnszen, a téken már között. Náj, merre jár túl? A hegyen túl! Itt a hölgyekem ulag! Látta, bácsom! Te kellett túl! Elszakadt a bocskorom. Egy boszorkány hátba vágtam, és elszakadt az ostorom. Felregettek ütös a palástot. Összetépte hátamon. Készen vár ránk a szerencse. Csak kezet kell nyújtanunk érte. Halljuk? Halljuk? A fa ott, a tündérdek égi fája. Aki azt körmével válja, az mindig a vérünk karakter. Rajta menjünk. Összekös. Házsmaillel összefűzzük. Házsmaillel a szövekeljük. És még világ a világ, ő onnan nem szabadul. Tündér. Ezt meglátja. És még te jutalmat ad! Úgy van, úgy van, és így legyen. Ó, te nem jön hirtelen! Á, kihitvány bőrbe ág vagy! Hol pokolban ágasztál el, hogy a kötöz nem jutok? Vagy kívánod, hogy a földet keresztül váljam érted? Megteszem! Ha lehetne! Most elkapunk! Most hozok, ha tudsz, zsivám! Átkozottak! Összetéplek! Nem lehet! Megvakítlak! Nem lehet! Ezt látjátok magába? Álelőttünk elnagyadva! De szerelmes tüntetőjét megcsalálni, és nem jött érte! Mindenek kincs! Nekünk marad! Itt de minden osztozunk! Oldjatok meg! Oldjatok meg! És felezzetek! Osztozunk! Hát, ha jóban hűsesz majd! Zárom a kopa mindörökre! Érj, mint rossz lelked! Éj!
hatalmat hintse meg, és az utála főzze meg! Ne szólj! Mert mit hiába? Egyszer szólj, csak életedben. Ezred év irejteked! Akkor is az! Jaj nekem! Mit kell végre hallanom? Egy gonosznak áldozatja voltak hát ütveim. Ó, most gyanítom csalait. Borzadozva nézek vissza. Éj. Éj! Éj! Ki nem nagy bűnömért, fényhazámból szám kivettél. Kis gyönyört és kéjt ígértél. Add meg őket nekem, és én nem sóhajtok fogyhatatlan évekért. Csonka. A gyanúm megölt egy lakót, és a bizodalmat a kebelyben mert híved, most az újra éledez. Hú. Mindent láttam. És tudok. Jaj, bocsánat. Már ezentúl udvaromnak népei. Gazdagon jutalmammal bőven és fényben fogtok élni. Hála érte! Hálas áldás! Mit kívánsz, hogy mit tegyünk? Mit kívánsz, mit ne tegyünk? E vidéken rejtekezve vizsla lesben álljatok. És akit látandatok itt a fatőben megpihenni, tartsátok meg itt kövezve. És jöjjetek hírt mondani. Hírt? Teljesítve lesz parancsol! Gyertek! A jutalmak napja vár! Na gyere, bányám! Meddig égsz még a kebelben? Beteg szív, régi búja. Csak te vagy hű. Csak te vagy társ. Szűnhetetlen gyötrelem! Tél a szívnek. Tél az észnek. Kétségbe ejtő szerelem. Megállj! Meg ne moccanj! Ember! Add meg magad! Nem! Éhen vesztél volna úgyis. Most majd felógasztanak. Erre kell tehát jutnod, hogy szerencsén alkonyán porkezek kötözzenek meg, és gúnyolják sorsodat. Ó, nem. Nem ők.
a fájdalom. A kegyetlen őv és a bánat győztek engem, és kötve tartják rég kifáradt lelkemet. Ellensége én magamnak többet ártok, mint ölőim. Többet, mint a várt halál. Nézd, kegyelmes asszonyunk! Híveid, mit cselekedtünk? Egy zsiványt itt megkötöttünk. Ő az. Ó, örök sors, melyként nevelél fel annyi bónak éveim. Oldjátok meg őt vigyázva? Álljon el mindenik, míg hívva nem lesz. Kit a szív dobbanása megjövendőlt álmaimnak. Csongor, hát itt vagy. Még nem illik megzavarnom álmodat. Még nyugodjál. És álmod boldogságomat. Lakatlan fényem ő rám, és a lakatlan búsvadomból virágzó tömkeleg. Hűkebelnek dobbanása lesz bölcsője álmaidnak, éghajaknak csókadása megfejtője vágyaidnak. Mi szerencsés változás ez, és a gyönyörfa, mely az emlék tükörével a mosolyba múlva visszaboldogít. A gyönyörrel fogsz feküdni, a gyönyörrel ébredezni, és elmúlt napjait keserben mind boldogságba eltemetve. Mit jelent a félapot? Vámulandó koronája a kopárnak. Mint regében. Ó, csoda! Vissza fog mosolygani, és több örömnek lesz. Mint ezek? Már hatalmas kis csodái! Nézd körül! Nézd körül! S ha úgy tartja kedved, egy gyönyörfa, a malak, bús virágnak mezején mind reád vár. Mind sajátod. És boldog alkotójog. Én. De vagy még ne higgyem a csalókat tüneményt. És a rózsaujjak, és sugárból alkotott alak. Nem lehet több. Nem lehet más. Tünde.
Te vagy. Nyugodjál egy karok közt. És hagyd nyugodnom karjait közt. Hagyd virágzó ajkaidnak rádumolni csókjait. És fogadd el válaszul, szívből áradt csókjait. Be velem. Ébren maga van csak az egy szerelem.